Megoszlik a vidéki önkormányzatok véleménye az augusztus 20-ai tűzi játékokról. Van, ahol azért rendezik meg, mert hagyomány, máshol viszont azért nem, mert az arra szánt pénzt felosztják a rászorulók között. A Balatonon a hajós társaságok külön túrákat szerveznek, hogy a tó közepéről nézhessék az utasok a látványosságot. Debrecenben már évek óta nem rendeznek tűzi játékot augusztus 20-án. Itt azt mondják, hogy olyan bőséges a programkínálat, hogy az fel sem tűnik talán senkinek. Itt már délelőtt kezdődnek a nagy rendezvények, és a késő estig tartanak. Debrecenben nincs tűzi játék, mi az augusztus 20-ai ünnepséggel, zászlófelvonulással, szakrális műsorokkal, illetve hát koronaékszerként a debreceni virágkarneváli felvonulással készülünk. Este Bobán Márkovics koncert lesz, utána pedig utcabál. Mi úgy gondoltuk, hogy ezzel tisztelgünk a nemzeti ünnepünk előtt, államünnepünk előtt. Pécsen sem lesz idén tűzi játék, már tavaly sem rendeztek, ráadásul itt a rakéták árát jótékony célra fordítják. Emlékeznek még rá a karácsony, tehát a szilveszteri tűzi játék, tehát a decemberi tűzi játék, akkor megkérdeztük a pécsieket, hogy tűzi játék, vagy esetleg tűzifa. A pécsiek döntése értelmében 90 családot segítettünk akkor a tűzi játék árával tűzifához. Idén, augusztus 20-án az ebből befolyó pénzből szintén a pécsieket szeretnénk valamilyen módon segíteni. A balatoni települések jó részén azonban lesz tűzijáték. Badacsonyban, Keszthelyen, Balatonfüreden és Fonyódon is lőnek majd színes rakétákat. Ez este 10 órakor lesz itt a Fonyódi mólónak a végén, a szokott helyen. Azért ott tartjuk évek óta, hogy jól látható legyen az egész település részről, tehát akár még a Sipos-hegyről vagy a Várhegyről is. A tűzijáték maga 15 perc hosszúságú, tehát nem túl hosszú, ez minden évben is szokott lenni, és pár százezer forintos költsége van a tűzijátéknak. A hajós társaságok is készülnek az esti programokra. Nagy az érdeklődés a tűzijáték nézésre, innen Fenyvestről fogunk indulni, Fonyód irányába fogunk menni, mert Fonyódon lesz a tűzijáték 10:00-kor. Ahol lesz tűzijáték, ott a hagyományokat követik, de olyan hely is van az országban, ahol már idejét múlt szórakoztatásnak tartják a rakéták lövöldözését.